Sziasztok fiúk, lányok! Legyetek üdvözölve a legújabb videómba, ami egy óriási, lokális, élező prototípust hozok nektek elő, amit kihív most. Halló? Halló! Nem, anyuci, én vagyok, az már. Te vagy az? Anyuci? Épp forgatunk. Ugye? Otthon vagy? Na mondjad, ott van. Itt áll? Micsoda? Hogy is Ne. iszol? Na jó, muszáj végeznem. Jó van? Bocsi. Jó vagy, jó vagy. Szia. Az összes kés máshogy van megélezve. Az összes kés máshogy gyönyörű. Tehát te légy a késednek az istene, és törődj a kés élével úgy, ahogy kell. Miért is mondtam ezt a pár mondatot? Azért, mert ez a késélező pont az, ami nektek kell. Ezt a videót ne vegyétek úgy, hogy ez valamilyen reklám, de ezt a késélezőt én is szintén megvettem egy jó ezzel tudsz élezni, de mi a legjobb az ilyen dolgoknál az az, hogy te tudod beállítani a saját késeden az élnek a szögét. Amilyen élszöget akarsz élezni, az a legjobb. Mivel, hogy mit kell tudnod? Ezek a késélezők, amik itt vannak előttem, például ez, Worksharp, Lansky, vagy akár Ruixin. Ezekkel te eléggé kötve vagy. Mivel, hogy nem annyira masszívak, mint ez a kis késélezőnk, ami itt van. Ezt, ahogy látod, itt ez fogja a késedet, és teljesen ugyanaz a feladata, mint szinte a Tormekon, hogyha én megmutatom nektek, mivel hogy itt szimmetrikusan kell, hogy a késed benne legyen fixelve, illetve itt ez dupla oldalas, tudod fordítani a késedet, tudod vele élezni. Miért is jó az? Na miért jó? Hallgatom, csak én beszélek. Azért jó, mert ugyanúgy tudod a késedet élezni. Nem kell kivenned a kést, megfordítod, ugyanúgy élezed a másik oldalt. Nagyon sok késélező olyan, hogy te muszáj, hogy kivedd azt a kést, újra tedd be, és az már egy eléggé hülye lépés, mivel hogy te lehet, hogy görbén teszed be a kést, vagy már lehet máshogy lesz beállítva, máshogy lesz befogva, és nem biztos, hogy ugyanolyan oldalt kapsz a másik oldalt, ahogy élezni fogod, mint a bal oldalt. Tehát szerintem jobb úgy, hogyha be van fixelve mindig 100%-osan. Na fiúk, lányok, amit tudnotok kell az az, hogy ez a késélező nem csak olyan élező, amit te látsz, ami itt van előttem, hanem még élezi a te fogaskéseidet is. Amit itt látsz, ez itt egy fogaskés élező, egy kenyérkés élező, egy nagyon praktikus dolog. Ezekből a kis késélezőkből lehet vásárolni többféle átmérőjű élezőt. Azt kell tudnod ezekről az élezőkről, hogy ez a rúd, ez egy óriási nagy fontos feladat egy élezésnél. Minél rövidebb ez a rúd, mindig azt számoljátok ki, hogy például én, hogyha most ezzel a késsel szeretnék, most ezzel az élezővel szeretnék élezni, kb. Egy 24 cm-ű hosszú kést tudok, hogy az élnek a éle. Tímea, mit kell bevallani a férjének? A férjem ismer a Marika nevezetől egy sógornőmtől egy kislányt. A férjem a Marikától, amit ő azt mondja, hogy zövéje a kislány. Ki mondja ezt? A Vendel. Tehát ön férje, A sógornőtől ismer egy kislányt, azt mondta, hogy az tehát övéje. neki so... Hát ez a rúd adja meg neked a kés élezés feladatát. Milyen hosszú kést tudsz vele élezni. Minél rövidebb a rúd, annál rövidebb kést tudsz élezni. Minél hosszabb a rúd, annál hosszabbat, de vigyáznod kell azzal is, hogy milyen kést, mert megint nem akármilyen kést tudsz vele megélezni. Minden egyes késélezést ez az imbus irányít. Tehát behelyezed a késed, a kedvenc késed ide szépen. Vigyázz arra, hogy itt ez a kés, vagy akármilyen más kés egyenesen legyen, szimmetrikusan legyen az éle ezzel a fogóval, mivel hogyha görbén lenne, akkor megtörténhet az is, hogy rossz csíkot fogsz élezni, mint például itt látod fent, és hogyha így lenne a késed, akkor is másod fogsz élezni, tehát mindig úgy legyen, hogy legyen a közepén, befeszíted szépen. Fiúk, lányok, még egy dolgot elfelejtettünk megemlíteni, hogy ez a kis késélező tud élezni akár ilyen jó kis ollókat is, tehát ennyivel praktikusabb is ez a
késélező. Na és most, amit még el kell, hogy áruljak nektek, az az, amit minden egyes élezőt érdekel, és minden egyes embert, aki szereti az éles késeket, az az, hogy ezzel a késélezővel már végre tudsz élezni akár konyhakéseket is, de nem kicsiket, hanem már végre hosszabbakat is, mivel hogy az összes késélezőnél pont az a probléma, hogy a rúdhó túl rövid, illetve nem tudja megélezni a hosszú késeket. Elárulom nektek, mi a legmagasabb kés élszög, amit tudsz élezni ezzel a kis digitális technológiával. Tecnologia! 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 És ez brutális dolog. Brutális. Addig, amíg nem dolgozol, addig ide szépen berakod, beakasztod, elmész, elszívsz egy pipát, egy cigit, megiszol egy kávét nyugodtan. Itt most rárakom nektek ezt a kis digitális szögmérőt, és most úgy kb. Azt hiszem, hogy 31,3-4 fok a maximum ezen. Egyik oldal, másik oldal, tehát egybe 60 valamennyi. 62,8. Kedvenc filctolladat megfogod, és húzol egy fekete csíkot. 2025-ben ezt már szerintem nem kell mondanom, hogyan is kell húzni egy fekete csíkot egy késen. 30 fokos szögbe van most beállítva nekünk a kis kés élezőnk, ami a legmagasabb, tehát most húzol rajta szintén megint egy csíkot. Na és most látod, hogy a 30 fok az nagyon is, de nagyon is alacsony. Ezzel az 1000-es grittel fogjuk élezni most a késünket. Ezek a rétegek, amiket láttatok ott, azok a hatszögek azért vannak ott, hogy összeszedjék az összes leesett acélt élezés közben. Eléggé ügyesek, de eléggé kivertek a kínaiak, mivel hogy azzal annyival kevésebb élező réteget tettek rá. Borotva, bazd meg! A késünk éles is lett. Ha tetszett a videó, fiúk, lányok, akkor dobjatok egy lájkot. A következő videó egy nagyon fontos videó lesz szintén, mivel hogy összefoglaljuk azt, hogy mi a szükségesebb, egy alacsonyabb élszög vagy magasabb grit. Ez két nagyon fontos dolog minden egyes élezés alatt, mivel hogy nagyon sokan használnak rossz gritet rossz dolgokra, rossz késekre, mivel hogy egy ilyen EDC-s késnél teljesen fölösleges a mirror finish, ami tükörképedet látod a késnek az érébe. Mivel hogy 1-2 összekarcolódik, 3 vágásnál elszaródik, és ezek a dolgok, amik a jövőbeli videóban benne lesznek, azokra várnotok kell egy picikét. Iratkozz fel, és örülök, hogy itt voltatok. Sziasztok!